Az hol lehet az enyémben? Igen. Sápri. Hát már élőben vagyok, bratyó. Hát így történtünk, kérem szépen. Így vagyunk. Neki ment egy szúnyog a gépnek. A szúnyog ütközött, a röcskös ütközött egy szúnyoggal. Itt van. Úgyhogy megvárjuk a láncot, és akkor ezzel kihúzom innen, ha Isten is úgy akarja. De ez jó bejött ide. Azt tuti. Tessék. Ott a traktor abban hozzá. Ott a traktor, azt áthozom, és azzal kiszedlek.